Szia! Örülök, hogy itt vagy. Az első videón, amit erre a csatornára töltök fel, a szívvel fogunk foglalkozni, hiszen a szívterünk az egyik legnagyobb energetikai terünk, és nagyon fontos harmonizálni. Lehet, hogy túl sok mindent engedsz be, sok mindent szívsz merre, lehet, hogy nagyon be van zárva, bármelyik kategória is legyen igaz rád, vagy lehet, hogy egyik sem igaz rád, de mindenképpen a szívvel érdemes foglalkoznunk és harmonizálni. Erre hoztam neked most egy egyszerű gyakorlatot. Kezdjük is el. Kérlek, vedd fel az alapállást, ami egy vállszéles terpesz. Próbáld meg párhuzamosan tartani a két lábfejedet. Be van hajlítva a térdünk, és a medence magad alá van billentve. Hosszú, széles a vállöv, fejtetővel nyújtózkodunk az ég felé, kicsit tokásítasz, csukd le a szemed, lógjon a kéz, és csak lélegezz. Kicsit kapcsolódj a testedhez, érezd meg a talpad alatt a talajt. És a következő belégzésre, akár csukott szemmel maradva, takard le mind a két kezeddel a mellkasodat, a szívedet, keresd meg a dobogását, érezd meg a kezed alatt a szíved dobogását, és kapcsolódj a szívedhez. Ezt úgy érjük el a legkönnyebben, hogy elkezdünk rá mosolyogni, hiszen mindig a mosoly a legrövidebb út a kapcsolatteremtésre. Köszönhetsz is neki. Mosolyogj rá, kapcsolódj. Próbáld meg megérezni, hogy van most a szíved. Kapcsolódj, lélegezz, és közben elmondom, hogy a szívnek van egy hangja, ez a hang lesz. Veszünk egy nagy levegőt az orrunkon, és a szánkon ezt a hangot fogjuk kifújni. Próbáld meg az összes levegőt a mellkasodba gyűjteni, és a kifújásnál, minthogyha egy lufiból nagyon óvatosan, fokozatosan próbálnád kipréselni a levegőt, ezt az érzést keressük, így távozva, vagy így segítve a feszültségnek a kimenetelét a mellkasunkból. Úgyhogy kapcsolódj, vegyél egy nagy levegőt az orrodon, és préseld ki a feszültséget. Ezt bármikor elvégezheted, akárhányszor, amennyiszer jól esik. Most menjünk tovább, elkezdjük egy kicsit lazítani az egész testünket. Térdből rugózunk, nem tudod rosszul csinálni a feladatot, a lényeg az, hogy legyél egy ilyen ronybaba, és próbáld a feszültséget a testedből eltávolítani. A szívnek a feszültsége az lehet, hogy mellkasi fájdalomból, feszülésből, vállfeszülésből, torokszorításból mutatkozik meg. Erre a területre koncentrálunk most különösen. És bármikor, amikor úgy érzed, sóhajthatsz, vagy a szív hangját kifújhatod. Figyelj egy kicsit a vállakra, a mellkasodra, a torkodra. És ezt is bármeddig csinálhatod, de most szép lassan elcsendesül ez a mozgás, és csak egy picit figyeld meg a bizsergést, ami elindult a testedben már ezzel a rárázással. Megszabadítottuk a testünket egy jó nagy adag feszültségtől, és most megyünk tovább, mellkasi masszírozással, átmasszírozással megyünk tovább. Mindegy, hogy újbegyekkel, vagy kézfejjel csinálod, vagy kézéllel, vagy ökölbe szorított kézzel, ami neked jól esik. Egy szabály van, hogy belülről kifele fogunk haladni. Belülről kifele.
Jó? És a szedcsonttól indulunk, borda közepétől. Egy kézzel, két kézzel, bárhogy csinálhatod. Miért csináljuk ezt? Azért, mert az a feszültség, ami az a sok érzelem, amit bent tartunk itt a szívközpontunkban, az akár becsomósodással vagy feszültségekkel megjelenhet már a mellkasunkon, és ezzel a kis átfésüléssel, olyan, mintha gubancokat kifésülnénk, kiegyenlítenénk, és nem mellesleg, egy kis wellness részleghez kapcsolódva, az arcod izmainak a letapadása az itt kezdődik, tehát hogyha arcjogát vagy arcmasszást végzel, akkor amúgy érdemes egy kis mellkasi masszázsal kezdeni az egész gyakorlatot, tehát ez egy two-in-one gyakorlat, de mélyedj bele egy kicsit, és érezd meg, hogy hol esik jól, illetve hol esik rosszul masszírozni, tehát lehet, hogy jól esik, mert ott van valami feszültség, de az is lehet, hogy van egy kis fájdalom, akkor óvatosan próbáld meg átmasszírozni belülről kifele azt a részt. És bármikor sóhajtással még pluszban segítheted a feszültségnek, a bent rekedt érzelmeknek a távozását. Jó, rázd le az ujjakat, és egy szívnyitás lesz 6 irányba, mintha egy gömböt fognál, alapállásra figyelj, belégzésre hozod fel a szívedhez a kezedet, kilégzésre tolod ki oldalra, feszítsd vissza a kézfejeket, lágyan engedd be belégzés, és kilégzéssel told ki. Belégzésre hozd fel, kilégzésre hozd le. Szellőztetünk egyet, belégzés, jön föl lágyan a kéz, és kilégzésre jön le. Még 2-szer csináljuk meg a gyakorlatsort. Belégzés, kilégzés. Belégzés, kilégzés, akár hanggal is. Belégzés. Belégzés, lágyan föl. Még egy utolsó. Be, ki. Be, ki. Be, ki. Be. És lágyan ki. És csak szellőztetünk, csak egy párat, belégzésre jön fel a kéz. Kilégzésre engedd le. Próbáld meg összehangolni a légzést a mozgással. És a következőnél legyen annyira lassú a légzésed, és hozzáigazítsd a lassú kézfeljövetelt, amennyire csak lehet, akár csukott szemmel is. És ha kifújtad, akkor csak lógasd a kezed, alapállásra figyelj, és csak figyelj egy kicsit a testedre. És újra letakarjuk a 2 kezünkkel a szívünket, és újra kapcsolódunk a szívünkhöz. Mosolyogj rá jobbra-balra. És nézd meg, hogy van most, hogy érzi magát. Mosolyogj rá. Halld meg, hogy szeretne neked valamit mondani. És képzeld el, hogy kinyílik a szívtered, a szívközpontod. És ez a kinyílás, ez nem azt fogja eredményezni, hogy
mindent beengedj, hanem mindent a helyén kezelj. Erősíted a szívközpontodat a kinyitással. Ezt próbáld meg helyre rakni, hogy azzal, ha bezárod a szívedet, azzal csak falakat építesz, és megfosztod magadat az erőttől, saját magadtól. Egy nagy levegőbe, és megint a szív hangjával kifújjuk. És mosolyogj. És bármennyiszer megcsinálhatod, tudod? Én most elköszönök, és köszönöm, hogy velem voltál. Egészségedre!